Roli, én nagyon ki vagyok bukva. Képzeld el, hogy lenyírtam a füvet, senki le se szarta. Kicseréltem a kocsiban az izzót, nem látta senki, pedig legalább egy tapsot azért úgy vártam volna. Elmosogattam, kiteregettem, vasaltam, meglocsoltam az összes növényt. Gyakorlatilag úgy érzem, hogy az egész világ szalik rám. Tudod, mi kéne neked, Pali? Na. Egy szuperhős haj. Mi az a szuperhős haj? Képzeld el, Pókember is hozzám jár. Nézd meg! Már a hajamat is le kéne vágatnom Rollival. Ide járok Újpestre a Badcore Barberhez. Innen Queensből azért meg kell tervezni az utat. Amúgy időpontom van hozzá, szóval rohanok, csá! Jó, akkor legyen egy szuperhős haj. Vágjunk bele? Na milyen lett? Nagyon király, tényleg szuperhősös lett, szóval azt megyek, megmentem a világot.